Egyszer volt, hó nem volt, volt egyszer egy öreg király, meg volt neki egy kis országa. Szépen igazságosan uralkodott, szerette is a nép ezért. Azt mondja egy nap a király a kancellárjának. Kancellár uram, bizony mondom, itt az idő éves bónuszt fizetni a népnek. Mondd hát, mennyi arany, mennyi gyémánt lapul a kincses kamránkba. Nagy a baj, király uram, válaszol a kancellár. Üres a kincses kamránk, egy fiakrajcár nem sok, annyi nem szaladgál benne. Terüngettét, kancellárát, hogy lehet ez? Nem dolgozik tán a nép, hiszen aranylóak búzamezőink, bővízűek folyóink. Nincsenek tyúkok széles a világban, amik úgy tojnának, mint a mieink. Így igaz, uram királyom, nincsen a tyúkjainkban, búzamezőinkben, semmi hiba. De hiába kérdezzük a bölcseket, hiába indítunk költségcsökkentési programokat, a kincses tárunk mégis üres, senki se tudja miért. Küldjetek szét követeket hát a királyság minden szegletébe, és hirdetessék ki, aki megtölti a kincses tárat újra, annak adom fele királyságom a lányom kezét, még a parkolóhelyemet a -1-ről. Jöttek is a hegykéfiak mindenfelül, línelték a folyamatokat, központosították a beszerzést, digitalizációs programot indítottak, még innovációs bizottságot is felállítottak a palotába, de bizony a kincstár csak nem akart megtelni. Ekkor megjelent a trónteremben egy randa kis törpe. Azt mondja a királynak. Ide figyelj, te király, tudom ám, hogy mi a te királyságod baja. Hiányzik a felelősségvállalás, meg a tulajdonosi szemlélet a népből. Értette is a király, amit a törpe mondott, meg nem is. Megkérdezi hát. No és mit évők legyünk, te törpe? Megmondom én, agilissá kell nektek is válni. Hát, azt hogyan kell azt az agilissá válást csinálni? Csinálunk itt a szervezetben egy teljes szervezetre vonatkozó agilis transformációt. Nem kell nekem a fele királyságot, csak kössünk egy kizárólagos oktatási, tanácsadási szerződést TNM alapon. Legyen te törpe! Tetszik nekem ez az agilitás, bármi is legyen az! Gondolta a király, hogy mi baj lehet abból, ha az a sok tunya alattvalója kicsit mozgékonyabbá, agilisabbá válik. A törpe rögves nekilátott a transformációnak. Kizavarta a csizmadiákat a céhekből, és open office-be ültette őket. A teheneknek óránként írniuk kellett, hány kiló füvet legeltek már le aznap, és hány kilót terveztek még estig legelni. A kisbírókat átnevezte Scrum Masterré, a dobot leakasztotta a nyakukból, és posztiteket adott nekik. Az ispánból meg a lovából product owner csinált, a huszárokból meg squad leadet. Az útjelzőket szerte az országban leszereltette, és Kanban táblára cserítette. Még a heti misézés rendjét is átalakította. A templomokból a pacsorokat kidobatta, a vasárnapi 2 órás misét még lecserítette napi 10 percesekre. Az öreg király még azt se tudta, hogy nézzen. Hívatta gyorsan a kancellárját. Kancellárom, látom az agilis transzizeivel haladunk rendületlenül, de telik-e már a kincstár? Uram királyom, én bizony azt megmondani nem tudom, mert a törpe Financial Guide Leadet csinált belőlem, és azt mondja, nem kell nézegetnem a költségvetést többet, mert a kereszt funkcionális squadok garantálják a maximális üzleti érték megvalósítását a rendelkezésre álló erőforrásokból. Nagyot nézett a király, egy szó nem sok, annyit se értett abból, amit a kancellár mondott. Leballagott a kincstárba, de látta, hogy ott aztán egy garassal sincs több, mint az előtt. Akkor megjelent a törpe egy papírossal a kezébe. Király, én bizony végeztem az agilis transformációval.
Nincs egy fia alattvalót se, akinek ne lenne certifikációja, az országod meg olyan agilis lett, hogy az üveghegyen túl is cikkeznek róla. Itt a számla a transformációról, én megtartottam az ígéretemet úgy, hogy most fizess! Nézett nagyot a király, mert akkora volt a számla alján, amekkorát még sose látott. Hogy fizették te törpe, hisz üres a kincstár? Hát mondtam én, hogy tele lesz. Minden jött bent, tudja, hogy az agilis transformáció először visszaveti a termelékenységet, mert a szervezet az átalakított folyamatok implementációjára fordított erőforrásokat értelemszerűen elvonja az operatív tevékenységektől, és a megváltozott folyamatok ellehetetlenítik a korábbi informális kommunikációt. Agilis lettél király, úgyhogy fizess! Hí, ákutya úristenit ennek az agilitásnak, döhöngött a király. De nem volt mit tenni, az egyesség kötötte, összekaparta a család és mukkot, beolvasztotta a koronáját meg a tavalyi év uralkodója vándorserlegét, és kivizette a törpét, aki úgy otthagyta a királyt meg a királyságot, hogy sose látták többet. Széjjel nézett a király az országba. Akkor látta, hogy a törpe hogy túljárt az eszén. Hiába lett Agilics minden szatócs, hiába tartották a rengelis tandupokat a kiskondások nap mint nap. Akkora volt az űrzavar, hogy rosszabbul ment a királyságnak, mint valaha. Abba is hagyták az agilitást még aznap, a király törvénybe tiltotta be a scrumboardokat meg társait, és addig vízesést modelleztek utána, amíg meg nem haltak.